kettő vagy semmi. Bedobtam. Késő volt visszavenni. Ez volt az utolsó tétemény. Egy fiatal. Életre. Fiúnak vérgyöngy izzadt ki hombokán. Tét elveszett. Ő vándorútnak, most már remény nélkül magán, indul a késő éjszakán. Előtte a folyam, az új híd, még rajta zászlók lengenek. Ma szenteli föl a komoly hit, s vidám zenével körbenet, nyeré szűz Szent Margit nevet. Halad középig, hová záros kapcsát ereszték mesteri. Éjfélt, és a négy parti város tornyában sorra elveri. Len, csillagok százezeri. És amint az óra csengre bongva, ki végnyen üt ki vastagon, ő néz a visszás csillagokba. Egy-egy árnyéke habon, ősz, gyermek, ifjú, hajadon. Elép csak a fejnő ki állik, s körülforog kíváncsian. Majd az egész termet kiválik, s újonganak mindannyian. Új híd! Avatni mind! Viga! Gyerünk! Ki kezdje? A galambpár. Fejérben ifjú is leány ölelkezik, s a hídon van már. És buknak, mint egykor igazán. Taps várja! Most a millióson a sor. Csak várjon, öregem! Ha megszökött minden a dósom, így szöki tisztaság nekem. És elsimul a víztükrelen. Hivatlanul is jönnek aztán a harmadik, a negyedik. Én a matárjót elszal aztán! S kört-körre hány a barna hullám, amint letűnnek itt vagy ott. Jön egy fiú. Én most tanulám az elsőt, pénzen elfogyott, nem adtak, ugram hát nagyot. Egy agmatróna. Fehér hajával lassan a hídra váncorog. Fogad be, nyílt örvénytorok. Egy unalmas arc, téli kifestve, egy úrinő lomhán kikel. Lomhán kikel. Kényes éve, reggel, este öltözni,
Ezt is a hullámok nyelik el. Nagy zajjal egy dult férfi váza csörtett fel, s vigyorogva mond. Enyém a hadvezéri pálca! Menj megveri Napóleon! A többi sugdos. Szúrtos fiú ennek nyakába hátul röhögve ott terem, s ketten repülnek a Dunába. Látsz, ide várta, mesterem. No, várjon, még megkérdelem. Kiált egy másik. És élvezni többé nem tudom. Én hű vagyok a kézfogásig. Eltűnnek mind a járt úton. Már bajban, én ezt így fogadtam. Már nem egyenként seregben, cikázva némán ugranak. Mint röpke hal a tengerekben, vagy mint csoportos madarak, föl-föl röppelve szállanak. Óriás szemekben hull le zápor, lent táncol óriás buborék. Félkörben az öngyilkos tábor zúg fels le, mint malomkerék. A Duna győzi, s adja még. Néz a fiú, nem látja többé, elméje bódult, szeme vak, de amint sűrűbbé, sűrűbbé nő a veszélyes forgatag, megérzi sodrát, hogy ragad. S nincs ellenállás a viharnak, széttörni a varázsgyűrűt, nincsen hatalma földi kar. Mire az óra egyet üt, üres a híd, csend mindenütt.